Sziasztok, én Peti vagyok, és üdvözlök itt mindenkit a Battlefield Hardline végigjátszásomban. A harmadik és negyedik rész modern köntese után egy ilyen más stílusú rendőrös Battlefieldet készítettek, és ezután folytatódott világháborús környezetben a Battlefield sorozat. Én még nem játszottam ezzel a játékkal, úgyhogy most bepótolom, és közösen végigjátszhatjuk, hogy milyen volt ez. Sokaknak nem tetszett ez a rész, kíváncsi vagyok, hogy tényleg annyira rossz volt-e. Kezdjünk is bele a Battlefield Hardline-ba. Epizódok, beállítások, kilépés meg stáblista, akkor kezdjük az epizódokkal. Kadét nehézségi szinten kezdem el a prológus. Gaze upon this fine country of ours while you can, gentlemen. It's gonna be your last decent view for a long while. Bekerülünk a börtönbe? Vagy mi vagyunk rendőr? Nicholas Mendoza. Shit. Guy like you's really gotta fuck up the land here with me. You might want to secure that weapon, deputy, before one of these gentlemen takes it off you. I always enjoy seeing dirty cops end up on my bus. It reminds me of how the system works. San Nicolas. Enjoy the ride, detective. Három évvel korábban. Akkor rájövünk, hogy hogyan kerültünk majd börtönbe. Nézzük. Shouldn't take very long. When you say we back these guys and they'll grab some lunch. Yeah, okay. I know a decent Cuban place around the corner. Cuban? Jesus Christ, you're in Vice now. And you have worked better than beans and rice. Seriously? Beans and rice. Bob és rizs. Mindig csak ilyen kaját ettek. Okay. Promise, you'll never go back to eating plantains ever again. You ever had Cuban food? I think you should take the lead this time. Most komolyan, most azon vezekednek, milyen kaját fognak enni. Find our guy and we take him down before anyone even thinks about going for their gun. Yeah, I've done this before. Yeah, not with me, you haven't. All right, let's roll. Use your big boy voice. Nagy fiús hangot használjuk. Police! We're coming in! Na, fel a kezekkel. Hoho. Rossz ajtam kopogtattam. Remélem nem lesz itt gond. Na jól van. Lassan megfordul. Nice and easy. Oh, you're making a big mistake. We're all friends now. Most már haverok vagyunk, mi? Persze. Nothing sudden. Fucking bullshit. You know it. It's a fucking joke. I'll be out by the morning, cop. You fucking know it. Yeah? The pilot coaxes otherwise. Oh. Oh. Na, le a földre. Lejöttem őket. Ja, okay. Az igen. Hú. What the fuck was that? You didn't check the door? Hey, I'm the one making arrests. You're supposed to watch the room. Ja, miért nem nézed be? Felkeltettünk itt mindenkit. Gyűjtsünk bizonyítékokat. Itt. Hát oké, elhozhatjuk mondjuk a fegyvereket, nem? Bingo. Yeah? What we got? Wallet. ID. Pénztárca és anyone you know? Személyigazolvány. Még valami? Man, there's nobody left to interrogate. Hey, I was tired of burgers, so I got Cuban. Anybody hungry? Hey, stop right there! Get out from here. Szegény. Kimentük a jár, aztán annyi. Erre visszajönni. Itt kiugrott? Szép kocsi. Nem kapjuk el, mi is vagyunk utána. Oh, szóval kocsit is vezetünk majd. Meglátjuk. Aha. Oh, oh. Okay. Vigyázz a busz.
Ez aztán durva üldözés. Ó, muszáj neki menni mindennek, neki. Valahol csak fennakad valamibe. Irány kis autós üldözés. Oké. Okay. Civilek. Ó. Oh. Yeah. Erről van szó. Úgy nem. Azt hittem az erősítés majd elkapja. Az igen. Meg is van. Reméljük, hogy túlélte. És kikérdezhetjük. Ja, megvan. You have the right to remain silent. Oh, you heard this before, huh? Hát ez aztán bevezetés volt. Szóval Nicholas Kelly, Travis. Mint egy film, mint a CSI in Miami. De jobb más lett volna a zene. Oké, és meg is van egy achievement. Tehát ez volt akkor a prológus, innen fogjuk folytatni az első epizóddal.